Egy sáv, de 2 kerék vagy 4 kerék. Sokak szerint már a jövő évi választásokra készülve teljesítette egy korábbi ígéretét Demszky Gábor főpolgármester, amikor kerékpársáv kialakításáról döntött a fővárosi önkormányzat a Múzeum körúton. De nem csak onnan, a Vámház körútról is kiszorultak az autósok. Azt kell mondanunk, hogy a parkolási lehetőség az minden esetben előnyt jelent. Nem ugyanazt jelenti ez egy belvárosi üzlet esetében, mint mondjuk egy városszéli kereskedelmi park esetében. A belvárosban jellemzően nem nagy tömegű árucikket vásárolnak az emberek, ugye ezek telepednek rendszerint a város szélére, hipermarketek, barkácsáruházak, műszaki szakáruházak. Ide nagyon fontos az, hogy autóval meg lehessen állni, és el tudják aztán vinni az árut. Belvárosban is van jelentősége, de nem ilyen mértékben. Természetesen nem jó hír az, hogy nem lehet parkolni sem az ott lakóknak, sem az üzleteknek, de nem ez lesz a legnagyobb probléma adott esetben az üzletek forgalmának visszaesése tekintetében. A boltosok azonban ezt már vitatják. A lakosság pénztárcájának apadása amúgy is visszavetette forgalmukat. A parkolóhelyek megszüntetése csak ráadás. Már most van olyan vállalkozó, aki feladta és lehúzta a rolót, annyira visszaesett a forgalma. Van itt olyan üzlettulajdonos, volt itt olyan üzlettulajdonos, aki bezárt azóta, amióta ez itt megtörtént ez a kerékpárútépítés, mert nem tudta finanszírozni az üzletnek a rezsijét, mert annyira visszaesett a forgalma. Békesi István szerint figyelmen kívül hagyták a kisvállalkozók érdekeit, parkolókra pedig szükség van, hiszen nem csak budapestiek és gyalogosok vásárolnak náluk. Az üzleteseknek az a legnagyobb problémája, hogy nagyon sok ember, mint ahogy nálunk is, autóval jönne vásárolni. Lehet, hogy ez nagyon hihetetlen dolog, de sokan autóval jönnek vásárolni. Nálunk például nagyon sok vidéki vásárlónk van, akik följönnek Pestre hétvégén, vagy akár hétköznap, és szeretett volna itt megállni. Most itt az üzlettel szemben van egy parkoló, de hát az is véges, nem sok autó fér el benne, és nagyon nem is tudják, hogy ott ugye meg lehet állni. És nagyon sok vásárlótól hallottam már olyan visszajelzést, hogy problémát okoz neki, és gondolkodik rajta, hogy jöjjön-e vásárolni, avagy sem. Gondolom az összes többi üzlettulajdonosnál is ez a probléma merült föl. Biztos, hogy érzik azt, hogy a parkolás az befolyásolja a forgalmukat. Nem csak a boltosok fizetik az árát a döntésnek, hanem a lakók is. Az egyik társasház közös képviselője meséli, már előfordult, hogy egy meghibásodott háztartási berendezéshez próbált egy lakó szerelőt hívni. Ám az nem vállalta a kiszállást arra hivatkozva, hogy nem tud a ház környékén parkolni. Egy lakás, ahol a környékén nem lehet parkolni, nem lehet mesterembert hívni, nem lehet tatarozni, mert nincs, aki megálljon és elvigye a sittet, gyakorlatilag eladhatatlanná fog válni. Mi semmi más nem szeretnénk, hogy azt a fél métert, amit most föl van töltve valamivel, és a szegély kijebb van helyező, tehát nem helyre van állítva még a járda, azt visszakapjuk, azon mehet egy parkolósáv, ahogy eddig is működött, és a járdát, mivel még nincs a járda rekonstrukció befejezve, ott ugyanúgy, mint a Balcsilinszky úton, kettéosztva, az egyik felé mennek a gyalogosok, a másikon a biciklisták, elválasztó ilyen oszlopokkal. Szerintem ez egy tökéletes, biztonságos megoldás lenne. A társasház bírósághoz fordult a parkolóhelyek megszüntetése miatt. December 13-án pedig több civil szervezettel együtt demonstráltak a körúton. Ott volt az 5. kerület alpolgármestere is, aki azt mondja, ők is megpróbálnak segíteni a lakóknak, a főváros pedig velük sem egyeztetett a változásokról. Mivel folyik egy per, és mi elsősorban azért vagyunk itt, mert a Múzeum körül 13 társasház lakói pert indítottak a parkolóhelyek visszaállítása érdekében, mi felajánlottuk, az ő pernyertességük érdekében, hogy beavatkozunk a perbe. Reméljük, erre nem kerül sor, mert előbb születik megegyezés. Mi egyetlen egy megoldást tudunk javasolni, mert nyilván már az a megoldást, amit főépítész úr javasolt, hogy legalább minden házban egy parkolóhely legyen, és akkor megmaradhatott volna a dupla közlekedősáv bizonyos területen, éppen itt, ahol állunk nem, de ez egyébként a 9. kerületi rész is, az, amit a főpolgármester úr a most induló EU projektjében javasolt a Károly körúton, hogy legyen egy közlekedősáv mindenhol, ahol lehetett volna közlekedősáv. Második, ott legyen parkoló, és mindenhol maradjon meg a kerékpárút. Az Emberi Parkolásért Mozgalom vezetője szerint a fővárosi önkormányzat öngolt rúgott a döntéssel, mert emiatt bevételektől esett el.
lényegében az itteni emberek ellehetetlenítése, hiszen most gondolja meg, nem tudnak költözni, nem tudják a gyerekeiket iskolába vinni, előbb-utóbb el fogják adni a lakásaikat, amik persze elértéktelenednek, hisz hát ki a fenének kell olyan lakás, ahol nem lehet parkolni. Hasonló a helyzet az üzletekkel is, ugye ez vissza fogja vetni az adóbevételeket a fővárosban. Ugye azért csodálkozunk rajta, mert azért ezek az üzletek itt jelentős adóbevételt termelnek a főváros részére. Ezek most ugye hát el fognak maradni, ezek az adóbevételek. A parkolóhelyek, ugye fizető parkolóról volt szó, termeltek parkolási díjat, azt most nem fogják, hiszen a kerékpárosnak nem kell érte fizetni, tehát innentől kezdve egy jelentős bevételkieséssel számíthatunk. Nem csak a parkolással van gond, szűk lett a kialakított sáv a buszoknak is. Itt a múzeumkörútot annyira leszűkítették, a járdából elvettek több mint 1 métert, úgy lett meg a kerékpársáv és a két sáv, hogy a busz nem is itt jár. Tehát itt zörög mellettem a busz, de a villamos innen megy a busz, mert nem tud elmenni a busz a saját sávjába, mert olyan szűk lett az út, hogy nem férnek el az autók egymás mellett normálisan. A busz az felejtős. És állítólag a bicikli is. A Közlekedési Dolgozók Országos Egyesülete ugyanis az új kerékpárutat életveszélyesnek tartja. Szerintük jobb lett volna a járdára felfesteni a sávot. A bringázók pedig a kerületben lakók szerint most is inkább az autósok forgalmi sávját választják, vagy a villamos síneken cikáznak.